Az ünnepségén dr. Fuchs Márta igazgató helyettes vette át az In Memoriam Csengei Dénes című portrét, és köszöntötte az egybegyűlteket beszédével. Majd a költő írásaiból adtak elő Rubányi Anita és Orbán György előadó művészek. Egy nagy örömteli esemény ez a Voszinszky Múzeum számára, ugyanis Baki Péter Munkácsi díjas festőművész ajándékozta nekünk az egyik portréját Csengei Dénesről, amit festett. 2003-ban készült el In Memoriam Csengei Dénes nevet viseli ez a festmény, és mindkettőjüknek, Csengei Dénesnek, illetve Baki Péternek is a szexuálishoz való nagyon szoros kötődése adta ezt az ötletet, vagy adta ezt a háttérindítatást, hogy végül is a múzeumnak ajándékozza ezt a festményt. A Baki Péter festőművész által adományozott kép a múzeum főépületének galériájában lesz kiállítva. Portrékat mindig csináltam, a Dénest először távolról, aztán megismerkedtünk, bár érdekes módon nem szexuálisan a Fönn Budapesten, de Dénes mindig szerettem és tiszteltem. Tiszteltem a munkáit, tiszteltem a szellemiséget, amit ő képvisel. Így nyilvánvaló volt, hogy előbb-utóbb csinálok róla egy portrét, úgyhogy aztán így kerekedett a dolog. És hát nem egyszerűen, de azért csak elkészült, és nem egyszerűen, de azért ide is elkerült, ahova szántam eredetileg. Úgyhogy nagyon örülök neki, hogy végül is a múzeum befogadta a képet, a város befogadta a képet, mert hát hova lehetne tenni egy csengei képet, mint szekszárdi múzeumban. A művész az íróról készült portrét 2003-ban festette. A szexuális szerepel a templommal, egy női figura is szerepel, ami angyal, meg mind a ketten nagyon szerettük és tiszteltük a hölgyeket, úgyhogy a vörös bor, a toll, amivel elvileg a költemények is születhettek volna, ha nem találták volna fel a golyos tollat, meg a szírógépet. Úgyhogy tehát ezek a rekvizitumok valahogy hozzátartoztak mindig is Déneshez, és hát az a válláról lefutó világos kékes szín, ami tulajdonképpen itt megjelent egy farmer Jackie-nak, amiben mindig, tehát mindenhol, akárhol találkoztunk Dénessel, ez nagyjából rajta volt, vagy nála volt, vagy a vállára volt borítva, úgyhogy ez egy olyan jellegzetes szín volt az ő életében, egy olyan ruhadarab, ami nélkül elképzelhetetlen volt szinte. A költő, politikus 1953. januárjában született Szekszárdon, s élete 33 évvel ezelőtt ért véget, szellemiségét szavak és egy kép idézte meg április 8-án.